Sziasztok! Következő 48 órára nézzük meg, hogy mit mutatnak a lapok, mit tudhatunk meg abból, hogy mi vár ránk. Megint a szokásos 1-es csoport és 2-es csoport, és fogjunk is hozzá. Lássuk, hogy akik az 1-es csoportot választották, választják, számukra mit tartogat, milyen energiákat, milyen eseményt, szóval amit megtudhatunk, amit megengednek számunkra, hogy megtudjunk, ezt nézzük meg most. Következő 48 órát 1-es csoportot választok. És nagyon-nagyon érdekes. Nos, hát kijött a botok ötösével a küzdelem lapja, aztán a kardok királynője, a kardok hercegnője, a korongok 8-asával a megfontoltság, és végül a toronylapja. És amikor raktam ki közben, az jött, hogy túl sok itt a gondolkodás, és semmilyen érzelem nem látszik. Attól függetlenül, hogy vagyis hát figyelembe véve azt, hogy milyen időszakot élünk, hogy most meglehetősen érzelemközpontú időszakban vagyunk, nincsen semmi. És ez nekem azt mutatja, hogy lehetséges, hogy talán néhányan közületek biztosan túlságosan az anyagi világ, a fizikai világnak a dolgaira összpontosítottok. A kardok királynőjével túl sok itt a gondolkodás, a kardok hercegnőjével, hogy milyen új szint lehet belevinni ebbe a világba, a küzdelem lapjával, az, hogy gyakorlatilag ez már sokotoknak terhes, amit most megéltek, de mégis úgy gondoljátok, és hangsúlyozottan is nagybetűkkel, hogy gondoljátok, hogy ennek így kell lennie. És néhány esetben a megfontoltság is hiányzik. De most pont erre jön üzenet talán ebből a lapokból. Én ezt olvasom ki belőle, hogy ha ilyen szituációban vagytok, hogy túlságosan is a külsőségekre, a külcsínyre fókuszáltok, akkor, és ez ráadásul úgy, hogy nem is okoz számotokra örömet, mert itt nem látszik az, hogy öröm megjelenne, és ha ez így nem okoz számotokra örömet, akkor érdemes lenne megállni egy pillanatra, és átgondolni, megfontolni azt, hogy mit csináltok és miért. Mi a célja ennek, ami most éppen történik veletek? Mi a célja annak, amit a fejetekben forgattok? És mi a célja ennek a sok gondolkodásnak? Mert a végén a toronnyal azt mutatják a lapok, hogy ugye a torony ebben nem az a hagyományos, hogy összedől. Ugyanakkor mégiscsak van egy ilyen jelentése is, hogy új alapokra helyeződnek a dolgok. Ráadásul ezek olyan alapok lesznek már, amelyik a nagy szem, tehát az égi áldással is meg vannak támogatva. Úgyhogy ha megálltok egy pillanatra a rohanásban, és végig gondoljátok azt, hogy mit miért csináltok, és tényleg ez az, ami által eléritek a kívánt eredményt, vagy mi a kívánt eredmény tulajdonképpen, az is lehet, hogy kérdéses.
Itt ezt mutatják a lapok, hogy érdemes volna ezen meditálni, nem úgy, hogy leülünk, félrevonulunk, hanem úgy így menet közben, utazás közben, vagy bármi. Tehát mindegy, hogy mi nem kell ezt külön szertartás keretében, hanem hogy így megállni egy pillanatban a rohanásban, és kikapcsolni abból, mert a torony azért tényleg ezt is jelenti, hogyha túllőttök a célon, esetleg magatokat hajtjátok túl, akkor abból akkor nem biztos, hogy az lesz belőle, amit szeretnétek. Romba dönthet bennetek a másik személyben is azt, amit el szeretnétek érni. Úgyhogy számotokra a következő 2 napban ez az üzenet érkezik, hogy mi a cél. Mi a cél, és azt hogyan, hogy érjétek el, ahogyan most próbáljátok, az a megfelelő-e, vagy sem. Szóval ennek a megfontolására kérnek a lapok. Én bízom benne, hogy akik ezt választották, számukra ez egy jókor érkező lap, hogy egy mély levegő és újra tervezés. Köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, hogyha lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok. Sziasztok! Jó, tehát az első csoport számára ezek jöttek. Megnézzük, hogy a második csoportot választók, ők milyen üzenetet kapnak. A következő 2 napra vonatkozóan mi az, amit a második csoportot választók jó, ha tudnak, jó, ha felkészülnek rá. Lássuk. Érdekes. Azért mondtam, hogy érdekes, mert itt a toronnyal kezdünk, Kejhek királynője, bolond, kardok 3-as és a botok 8-as lapja, és a toronnyal zárta az első csoport, úgyhogy lehet, hogy ez annak a folytatása, vagy még itt nem érzem, hogy teljesen, de valahogy az jött, hogy olyan, mintha ez annak a folytatása lenne, hogy ott a torony lezáró, vagy befejező elem. És itt pedig azt mondja, hogy ahhoz, hogy a torony momentumot el tudjátok kerülni, ahhoz, hogy ne kerüljetek ti a törmelék alá, amikor a torony leromlik, amikor belevág a villám, akkor ahhoz jó lenne, hogyha a Kejhek királynőjét megkeresnétek magatokban. Azt az érzelmeit uralni képes, jóindulatú, szelíd lényt, aki mindenki számára egyfajta békességet tud adni, aki a rohanásban is képes azt a meghittséget produkálni, amire esetleg most a mostani időszakban szükség van. És ez a Kejhek királynője, ő képes arra is, hogy úgy újítsa meg a dolgokat, vagy a környezetét, hogy akár egy jelentős szívfájdalmat is túl tud lépni, vagy azon is túl tud haladni, de azt is jelentheti, hogy már túl a bolond lapjával már túl van ezen a szívfájdalmi szakaszon, és képes arra, hogy
kikommunikálja magából ezeket a kellemes, kedves, érzelmekkel teli, érzékeny dolgokat, és ezzel a környezetének egyfajta jót is tudjon adni, mert a bolond alapjában véve nagyon pozitív lap, és hiába mögötte van a kardok hármasa, én azt úgy értelmezem, hogy a bolondnak az energiájával gyógyítható mindenféle fájdalom, mindenféle szomorúság, mindenféle bántalom, főleg akkor, ha van kivel ezt megbeszélni, vagy van kinek kibeszélni, és erre alkalom is kínálkozhat a következő 2 napban. Szóval akik ezt a csoportot választották, számukra az a tanács jön, hogy keressétek meg magatokban a Kelyhek királynőjét, azt az érzelmet, amivel másokat és magatokat is támogatni tudjátok, hogy újult elővel nekivágjatok még a következő hétnek, következő hónapnak, következő évnek, szóval a következő időszaknak, még akkor is, hogyha az pillanatnyilag nem lehet tudni, hogy az őrültség lesz, vagy egy teljesen logikus következő időszak. Minden esetre köszönöm, hogyha itt voltál, köszönöm, hogyha megnézed a videót, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod, hogy te tudsz-e megállni és megkeresni az érzelmes belsődet, ami energiával tölt fel mindenkit, vagy esetleg már erre sincs időd. Minden jót kívánok hozzá mindannyiótoknak, sziasztok!